Hölgyeim és uraim, hosszú házasság ez az európai frigy. Van persze olyan is, aki tényleg akkor ment férjhez, amikor hazánk belépett az Unióba. Hogy mik a tapasztalatai, mindjárt elmondja egy olyan általam nagyon nagyra becsült kollégina, akivel én először találkozom most ugyan, de higgyék el, hogy megvan az értem, hogy miért tisztelem nagyon. Németországban, Ausztriában, német nyelven mondja a stand-upjait, és sokkal többen ismerik ott, mint itthon, úgyhogy tessék megjegyezni ezt a nevet. Szente Veres Adrien. Sok-sok szeretettel köszöntöm a rádió hallgatóit és a jelenlévőket. Én Szente Veres Adrien vagyok. Hát 10 éve én nem csak az EU-ba léptem be, hanem ekkor házasodtam meg. Tehát hogy is kezdődött házasságom uniója? Kiírtam egy pályázatot, Adrika férjet keres. De hát valahogy egyik kérő se felelt meg az uniós normáknak, és hát miért nem feleltek meg az uniós normáknak? Az egyiknek az IQ-ja nem haladta meg a 1,5 pontot. Volt, aki azt mondta, hogy biogazdálkodó, összesen annyit jelentett, hogy fűvel, fával. Inkább fűvel. Aztán volt, aki mezőgazdasági szempontból nem stimmelt, kiderült, hogy a zsákjában összesen 1 tojás van. Őt nem kellett volna elhajtani, mert kiderült, hogy ő volt a télapó. Aztán megismertem végre a páromat, nagyon örültem neki, és hát ő ilyen uniós pasi volt, rögtön le akart fektetni, mármint az alapszabályainkat, és hát mint minden friss párnak nekünk is voltak sullódásaink az elején, és azt mondta a párom az egyik nap, kapcsolatunk elején, hogy ő leköltözik a garázsba, és inkább az autójával élne együtt, mint velem. Ez így félve megkérdeztem, hogy miért jobb együtt élni egy autóval, azt mondta, hogy nem beszél vissza, kevesebbet költ, és ha kihúzom belőle a sluszkulcsot, nem mondja azt, hogy még egyszer. Hát mondom, köszönöm szépen, azért lehet, hogy én is megpróbálnék együtt élni egy autóval, miért is jó egy hölgynek együtt élni egy kocsival, kiállok a garázsból, és rögtön elmentem. Ennyi. És hát megszületett uniónk leggyorsabban és legegészségesebben fejlődő tagállama, Benedek. Anyaként nagyon örültem, hogy behoztak ilyen uniós jogszabályokat, főleg a kisgyerekek tévézésével kapcsolatban voltak ilyen uniós korhatárkarikák. Hát mégpedig azért, mert az ovinkba készült például egy felmérés, hogy mennyit néznek a gyerekek tévét, mennyire fejlődött vissza a szókincsük, és mennyire vannak tisztában például a népies szavak jelentésével. Na hát az első szó, amit vizsgáltak, az volt, hogy köcsög. Most mondanom se kell, itt a vázára gondoltak a pszichológusok. Hát Orsika 4 éves válaszát idézném a köcsög szóra. Apu szokta mondani, amikor Hello Kitty megy a tévébe, megáll az ajtóba, Orsika, már megint ez a rózsaszín köcsög vernyákon. Hát végül pedig következik zárásképp egy megtörtént anekdóta, hogy mennyire különbözőképpen értelmezik a különböző országok, például a munkavégzésre vonatkozó jogszabályokat. Van egy német ismerősünk, Jürgen, aki folyamatosan azzal dicsekszik, hogy ő milyen nagy boldogságban él, kiegyensúlyozott, anyagi biztonságban, soha nem fárad el a munkába. Azt mondja, Adrikám, elmegyek reggel dolgozni, rásomok egy jó nagyot az asszony fenekére, és mire hazamegyek, még mindig rezeg az asszony feneke. Gondolkoztam, hogy szemtelen legyek, és megmerném kérdezni tőle, hogy ilyen nagy úrike feneke? Azt mondja, nem. Adrikám, nálunk ilyen rövid a munkaidő. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, Szente Veres Adriennek.